Hello, sziasztok, üdvözlök mindenkit, Gábor vagyok az Autós Navitól, és a mai alkalommal a mellettem látható teljesen megújult Lexus NX 450H Plus plug-in hibrid változatát fogom nektek bemutatni, úgyhogy tartsatok velem ez alkalommal is. Ez a Lexus NX 450H Plus 95%-ban újult meg a korábbi modellhez képest. Formavilágában egyértelműen a előző NX 450-es verzióját idézi, viszont külső jegyeiben számos újdonságot láthatunk, például a teljesen megváltozott, immáron már elektronikus kilincs, tehát nincs mechanikus elem benne, hanem teljesen elektronikusan nyílik az autó. Ez egy nagyon-nagyon finom és tényleg egy nagyon-nagyon professzionális megoldás. Ez az első autó, aminél egyébként alkalmazzák ezt a megoldást. A hátsó lámpának a vonala, az egész autó vonalvezetése, ez az F-Sport változat, ami gyakorlatilag tényleg egy picikét sportosabbá teszi az autót, ugye ezekkel az optikai elemekkel. Viszont különbözőt tekintve még azt gondolom, hogy egy rettentő jó és tényleg marha sportos, marha innovatív, nagyon-nagyon szép autó, amit kihozott ezzel a modellel a Lexus, és hát nem utolsó sorban olyan plug-in hibrid hajtás, ami egyébként szinte majdnem, hogy megegyezik a korábban már bemutatott Toyota RAV4 plug-in hibrid változatáival. Úgyhogy nézzük meg előről az autót, illetve hát a motorház tető alatt található erőforrást. Az autó eleje az oldalához hasonlóan szintén teljesen megújult. Látható, hogy a hűtőmaszk a korábbi modellnél az íves változatból egy kicsit szögletesebb, de ugyanakkor egyenes, magas, robosztusabb kivitellé változott. Kicsikét kinyúlik az orrész a megszokott síkból, és hát a LED fényszórók azok gyakorlatilag nagyon-nagyon jól mutatnak ezen az első optikán, és hát ugye ez az F-Sport betéteknek, illetve hát ezeknek az optikai elemeknek köszönhetően egy rettentő morcos, rettentő marcona kinézetet biztosít az autónak. Ugye ez egy jellegzetes Lexusnál már látható ilyen homokóra jellegű design elem nagyon-nagyon jó optikát ad az autó elejének, illetve hát a ködlámpák is nagyon szuper LED fényként jelennek meg az autó alján. Szerintem rettentő gusztusos lett az autó első traktusa, de nézzünk bele a motorháztető alá, hiszen itt kapott helyet az a 2,5 literes benzin motor, ami gyakorlatilag 185 lóerővel rendelkezik. Amit nem látszik, az inverter, illetve hát ugye az elektromos rendszernek a vezérlőegységei alatt az a 182 lóerős plusz elektromotor, ugye ami az első tengelyt hajtja, illetve az 54 lóerős hátsó tengelyre szerelt elektromotor, ami összteljesítményben gyakorlatilag ugye a benzin és az elektromotorok összteljesítménye 306 lóerőt eredményez, ami mindenképpen én azt gondolom, hogy egy szignifikáns teljesítmény, teljesen jól mozgatja ezt az egyébként 2 tonnás alapsúlyú karosszériát, mindenképpen egy nagyon-nagyon jó motorikusan ellátott autó. És ha megnézzük a motortéren belül a kerékjárati íveket, akkor egy olyan érdekességet láthatunk, mint hogyha szövet burkolat lenne a megszokott műanyag burkolat helyett, de ez is egy ilyen impregnált, újrahasznosított szövet
felület, ami érdekesség, tehát ugye az eddigi autóknál erre nem volt precedens. Itt mindenképpen egy ilyen érdekes, és nyilván zajcsillapítási okokból is, ugye a kerékjárati évekből minél kevesebb zaj jöjjön, ezt is szolgáló egy ilyen akusztikus, filtszerű műanyaggal bevont felületet, illetve burkolatot raktak ide nekünk be a Lexusnál, úgyhogy alapvetően azt gondolom, hogy ez teljesen jól működik. Nézzük meg a csomagtartót, hiszen ott is vannak érdekességek, az autó teljesen hátulja megújult. Mint említettem, az autó hátulja teljesen megváltozott, teljesen más hátsó lámpákkal bír, itt is már van egy összeköttetés az egyik és a másik oldal között ezzel a csodálatos LED fényszoróval, ami feltűnhet, hogy ennél az autónál már hátul nem a Lexus logó található, hanem maga a Lexus felirat. És hát ugye az, hogy megkülönböztessük a hagyományos hibrid változatoktól ezt az autót, ide bekerült egy NX450H plusz jel, tehát ide nem ilyen plug-in hibrid és egyéb feliratokat rakott a Lexus, hanem nagyon diszkréten jelzi, hogy ez egy kicsikét másabb autó, mint a korábbi változatok. Egyébként az autó 4660 mm hosszú, tehát gyakorlatilag néhány centivel hosszabb a korábbi modellhez képest, 1,8 méter széles, és hát 1,6 méter magas. És hát ugye nyilván itt is a Lexus tekintetében én azt gondolom, hogy ugyanúgy, mint ahogy a RAV4-nél az elektromos csomagtérnyitás, illetve hát a kéz nélküli csomagtérnyitás már alap kell, hogy legyen, és teljesen jól működik, mint ahogy az látható is. És hogyha kinyitottuk a csomagtér ajtót, akkor elénk tárul az egyébként 540 literes hasznos nettó űrtartalmú csomagtartó, ami egy teljesen letisztult és egyébként rettentő széles befogadó képességgel rendelkező csomagtér. Padlólemezben mindenféle tároló egységek vannak, ahova is ugye töltőkábeleket, egyebeket el tudunk helyezni. Itt van az autónak a saját akkumulátorja a kis burkolat alatt, és hát értelemszerűen mindenféle kis rejtett bugyrok azok, amik itt megtalálhatók a csomagtérben. Ha a hátsó ülést szeretnénk lenyitni, amivel ugye a csomagterünket egy kicsikét bővíteni szeretnénk, akkor azt itt ugyanúgy, mint a Yaris Cross esetében, sajnos csak a hátsó ülésnek a háttámláján keresztül tudjuk megtenni. De ha lenyitjuk, akkor láthatóan egy rettentő nagyméretű, másfél köbméteres csomagtartót is kaphatunk, bár nyilván nem valószínű, hogy egy ilyen autóval rettentő nagy dolgokat hurcolnánk, de ha mégis, akkor gyakorlatilag megtehetjük. Ahogy kinyitottuk, egyébként be is tudjuk zárni. Nagyon jó ledes belső világítása van a csomagtartónak. Most a esti órákban tegnap így próbáltam valamit bepakolni, és innen világít led, az oldaláról világít led, de gyakorlatilag a belső láthatóság az teljesen jó az autó esetében, és hát akár innen bezárhatjuk, akár ugye lábbal bezárhatjuk. Gyakorlatilag a lehetőségek tárháza elég széles ennél a modellnél. De a külsejét már láttuk, nézzük meg az autó belsejét, mert én azt gondolom, hogy a teljes megújulás folyamata itt nem állhat meg. Az autó belseje teljesen át lett szabva, tehát a külseje ugyan hordozza a korábbi Lexus 450-nek a jegyeit, de a belseje az egyáltalán nem. Úgyhogy üljünk bele, és nézzük meg, hogy milyen újdonságokat tartalmaz a belső tér. Beszálláskor, ha megnyomjuk a kis gombot, ugyanis mechanikus kilincs már nincs, tehát nem mozog a kilincsünk, hanem tényleg gombnyomásra nyílik az autó, akkor elénk tárul a rejtett küszöb, ami gyakorlatilag egy rettentő praktikus dolog itt elől, hiszen a ajtónak az alja az a küszöb alá záródik, és most ugye éjszaka sajnos esett az eső, és rettentő mocskos lett az autó, aminél jól látható így pillanatnyilag, hogy felfogta a piszkot, a felverődő dzsuvát itt az autónak az alja, illetve hát az ajtónak az alja. Ezáltal gyakorlatilag a beszállásunk ilyen szempontból teljesen tisztává válik, hiszen nem mocskoljuk össze a
küszöbnél magunkat elől. De ez előre igaz, hátulra már ugyan rejtett a küszöb, viszont a 20-szoros kerekek kilógnak a kerékjárati ívből, ha kinyitjuk a hátsó ajtót, és hogyha mondjuk itt molyolunk a gyerekülésnek a berakása, vagy a gyereket az ülésbe bepakolással, mondjuk kisgyerekesek, akkor óhatatlanul, ha nekidőlünk itt az ajtó félfának, akkor a kerékhez hozzáérhet a ruhánk, és összemocskolhat minket. Tehát itt is látszik az ajtó alján, hogy felfogta a mocskot, a küszöb az tiszta, viszont a kerékjárati ív nincs védve, ezáltal gyakorlatilag, hát ugye ez az ív, ez egy kicsikét beljebb kerül, és ott viszont összepiszkíthatjuk magunkat. Ez lehet, hogy csak az én problémám, de alapvetően azt gondolom, hogy ezzel érdemes számolni. Nem nagy dolog, de mindenképpen egy megemlítésre érdemes dolog. Viszont ha beülünk, akkor egy teljesen új világba csöppenünk, hiszen itt a műszerfal teljes mértékben megváltozott a korábbi modellhez képest. Mindenhol LCD kijelzők, egy ultra brutál nagy 14-szoros érintőképernyő fogad minket, ahonnan is az autónak a teljes elektromos rendszerét, mindent tudunk gyakorlatilag szabályozni, állítani. A kardán alagút eléggé fölkerült, tehát gyakorlatilag mindent egy nagyon kényelmes középső könyöklőről tudunk állítani. És mondom, minden kézre áll. Tehát alapvetően a váltó tényleg innen a könyökről egy pillanat alatt elérhető, a vezetési módok választási lehetősége, az Eco, normál, illetve a Sport vagy a Sport Plus mód, az két ujjal innen középről egy pillanat alatt kiválasztható, vagy éppen kiléphetünk belőle. A kameraképp egy picikét itt egy ilyen rejtett gombbal megjeleníthető, hiszen ebben az autóban is 360 fokos kamerarendszer kapott helyet, és egyébként az alapfelszereltségű modell kivételével az összes verzióba ez a 14-szoros nagyméretű érintőképernyős multimédia az, ami beépítésre került. A műszerfalunk egyébként a Corollából, vagy a korábban bemutatott Yaris Crossból már ismert 7-szoros kis kijelző, aminek a megjelenítését értelemszerűen tudjuk változtatni innen a nagy multimédiáról, vagy akár a kormánygombokról is. És ha már kormánygombokról beszélünk, alapvetően fizikai gombok kerültek beépítésre ide, viszont a kétoldali joystick rész, tehát ezek a jobbra-balra lefelmutató nyilak, ezek érintésérzékeny rendszerek, ami azt jelenti, hogy amikor az ember a head-up display-t bekapcsolja, és hát ugye általában nálam ment végig, akkor ahogy a kormányra rakjuk a kezünket, akkor ugye az érintés érzékenysége miatt megjelenik folyamatosan a állító gomboknak a piktogramja a szélvédőn előttünk, ami engem egy picikét zavar, hogy minek jelenik meg. Tehát itt ugye az ember, én hajlamos vagyok kényelmesen közlekedni, rárakom ide a kezemet, és hát ugye amikor ugye ellenállást érzékel maga a kis gomb, akkor megjelenik fent egy visszajelzés, ami kicsikét elvonja az ember figyelmét, de nyilván a japánok ezt szerették volna, hogy ugye kezünk a kormányon, szemünk az úton, gyakorlatilag minden a látóterünkbe kerüljön, a multimédia is benne van, a head-up display-en lévő összes információ benne van, és ha megszokjuk a használatát ennek, hiszen itt nem csak pár funkció van, hanem gyakorlatilag szinte mindent el tudunk, tehát másodlagos funkciókat is el tudunk érni innen a kormányról, ha belépünk a különböző gombokkal a head-up display-en látható kis kijelzésekbe, illetve hát funkciókba, akkor gyakorlatilag mindent tudunk innen a kormányról tényleg, anélkül, hogy levennénk ma szemünket az útról kezelni. Ami egy nagyon jó dolog, csak mondom, meg kell szokjuk. Elsőre furcsa lehet, és zavaró talán, hogy megjelennek mindenféle olyan funkciók, amikre éppen akkor konkrétan nincs szükségünk. Állítani nem tudjuk, mert ahhoz meg kell nyomnunk a gombot, de viszont amikor elkezdjük simogatni ugye a felületet, akkor megjelennek ezek az információk. Nyilván lenne rá lehetőségük, hogy a head-up display-t kapcsoljuk ki, de akkor meg mi értelme van a head-up display-nek, hogyha a fő információkat nem látjuk. Nyilván butíthatunk rajta, tehát a menübe be lehet állítani, hogy minél kevesebb funkció jelenjen meg, de én azt gondolom, hogy ha
maximum információt akarunk látni, akkor mindenképpen érdemes a fullos megjelenítést választani. Maga a multimédia egyébként, mondom, rettentő jó HD grafikával rendelkezik, nagyon-nagyon jó felbontása van az egész rendszernek, a kamerák képének iszonyatosan jó felbontása van. A RAV 4-nél talán ez volt az egyedüli olyan pont, amikor is ugye annál a régi stílusú készüléknél, hát a felbontás azért nem volt az erőssége az autónak. Mindettől függetlenül ennél már ez a probléma megszűnt. Vezeték nélküli Android Auto CarPlay ugyanúgy megtalálható, mint a korábban bemutatott Yaris Crossnál. Ezerféle tároló rekesz, QI töltő, gyakorlatilag ugye a vezeték nélküli töltőnk itt van, adatcsatlakozónk sima USB, töltőcsatlakozónk USB-C, egyébként itt a hátsó ülésnél is, ahol mindjárt beülünk hátra, ott is megtalálható. Az USB-C csatlakozás, mindent tudunk, mondom, innen a kormányról, a kormány körülről, gyakorlatilag a kezelőfelületek nincsenek szétbonyolítva, nincsenek a multimédia alatt mindenféle gombok és érintő felületek. Nyilván, hogyha bekapcsoljuk, akkor megjelenik a klímától kezdve mindenféle információ itt az egyébként, mondom, relatíve nagyméretű felületen. Viszont mindez rettentő kézreálló, és van fizikai gombunk is, tehát a maga a klíma szabályzó, hangerő szabályzó gombok megmaradtak fizikai mi voltukban. Mondom, a megjelenítés beépített navigáció online frissítéssel. Annyit azért hozzá kell tegyek, hogy ennél a navigációnál azért vannak még problémák, illetve ennél az autónál van hangvezérlésre lehetőségünk, például, ha bemondjuk neki, hogy hey Lexus, miben segíthetek? Magyarul mondja, vigyél haza. Még nem mentette el az otthoni címét. Nem mentettem el az otthoni címet, úgyhogy nem tud hazavinni, de már jó irányba haladunk, gyakorlatilag, hogy hangvezérléssel tényleg a szemünk az úton, kezünk a kormányon, mindent meg tudunk tenni, és magyarul. Tehát nem kell mindenféle idegen nyelveket megtanulnunk, hanem alapvetően, hogyha alapinformációkat elmentünk a multimédiába, akkor akár magyar utasításokkal is meg tudjuk tenni azt, hogy hazavitetjük magunkat, vagy töltőállomást keresünk az autónak, hiszen ugye ez egy plug-in hibrid változat, és rendelkezik hagyományos benzinmotorral, aminek egyébként az üzemanyagtankja 55 liter űrtartalmú. Ezzel most jelen pillanatban azt mondja nekem, hogy hibrid üzemmódban, tehát benzin és elektromos üzemmódban 687 kilométert tudna megtenni az autó, és alapvetően EV módban, hogyha azt mondja, hogy 40 kilométer a megtehető hatótávunk, ami egyébként ennél az autónál a hivatalos adatok alapján, hát körülbelül ilyen 60 és 70 kilométer közé tagsálódik, de mint mondtam, hogy én ezzel az autóval az elmúlt napokban csak elektromos üzemmódban jártam, tehát nem hibrid és nem vegyes használatban, egyszer egy 2 kilométeres gyorsulás erejéig csak kapcsoltam be a benzinmotort, de elektromos üzemmódban töltöttem, mint egy villanyautót, és úgy használtam az autót, és Budapest és a lakhelyem közötti távolság, tehát a feleségem munkahelye és a lakhelyünk közötti távolság egészen pontosan 30 kilométer. Ezt megtettük oda-vissza, tehát az 60 kilométer. Másnap elmentem az autóval egy 12 kilométeres távolságra, az 72 kilométer, és maradt még megtehető 6 kilométer az autóban. Tehát azt lehet mondani, hogy ilyen vegyes használatban akár ez a 78-80 kilométeres távolság is realizálható egy feltöltéssel. Nyilván, hogyha városban használjuk, a gyár azt ígéri, hogy elvileg még akár ilyen 98 kilométer körüli hatótávot is meg lehet tenni. Nyilván ezt tötyögni kell ilyen 50-es tempóval, illetve hát, hogyha hegyről jövünk le, akkor a rekuperáció, ami egyébként lehetővé teszi mindezt, hogy megfelelő hatótávolságot meg tudjunk tenni ez az autóba, vagy többet, mint mondjuk amennyit kiír a bordkompjúter,
ahhoz szükséges az egyébként ennél az autónál tényleg nagyon jó rekuperáció, tehát az a visszatöltési energia, amit tud nekünk biztosítani. És max azt veszük észre, hogy nem csökken a megtehető hatótávunk, hogyha egy lejtőn gurulunk, és ugye fékezünk, a fék energiával visszatöltjük az autót, hanem gyakorlatilag tényleg teljesen jól tudunk gazdaságosan üzemelni ezzel az autóval. Tehát rövid távokra városban én azt gondolom, hogy maximálisan jó ez a hajtásrendszer, és hogyha valaki zömmel ugye városban használja, akkor meg non plus ultra, tényleg nagyon jó. Hát ugye nyilván az ára az az egyedüli, ami megkérdőjelezi ezt a dolgot, viszont azt lehet mondani, hogy a versenytársakhoz képest ártekintetben viszont jóval olcsóbb, ugyanakkora vagy nagyobb szolgáltatással, tehát mondjuk egy BMW-hez vagy egy Mercedeshez képest, egy ilyen autót, egy ilyen felszereltséggel, ilyen tudás arzenállal és ilyen technológiai vívmányokkal, ami ebbe az autóban megtalálható, jóval olcsóbban tudunk megvenni. Tehát én azt gondolom, hogy mindenképpen van potenciál az autóban, és hát nyilván ez nem a belépő szegmens, hanem ez a prémium kategóriát célozza. Eleve a Lexus már önmagában egy prémium kategóriát képvisel, és az ebben az autóban én azt gondolom, hogy nem azt mondom, hogy elsőként, de megjelenik, tehát élvezhetjük minden előnyét, ezeknek a nagyon-nagyon ergonomikus üléseknek, az egész minőségi kivitelezésű belső térnek, mondom, minden kézre áll. Tehát azt lehet mondani, hogy élmény az autóval egyébként közlekedni. Tehát nem tudok róla rosszat mondani. Jó, vannak rossz dolgok, tehát ugye a hátsó ajtónál az a kerékjárati év, mocskos kerékbelógás, meg ezek az érintő felületek, de ezek azt gondolom, hogy hosszú távú megszokás kérdése, hogy ezeket hogy tudjuk használni, vagy hogy tudjunk vele együtt élni. Megszoktam egyébként már 2-3 nap alatt, hogy tényleg ilyen dolgokat csinál az autó, de ha azt nézzük, hogy milyen kiegészítők, milyen kis apró cseprő olyan dolgok vannak az autóban, amit esetleg más kocsiknál nem látunk, mint például a kilincs. Nem húzgatunk, hanem megnyomunk egy gombot a hüvelykújjunkkal, és elektromosan nyílik az ajtó. Jó, nem nyitja ki, mint mondjuk egy Mercedes EQS-nél, hogyha akarjuk, nyilván ez is beállítás kérdése. De megnyomok egy gombot, és nyílik az ajtó, pehely könnyen. Penge. Memóriás ülések, elő-hátul elektromos ablak, elektromos tükör, automatikusan behajtódik, érintés nélküli ajtónyitásunk van, hogyha szeretnénk. Tehát minden. A klímakijelzésnél ez a színátmenetes betételem, ez valami ultra-szupra. És egyébként a magának a 14-szoros érintőképernyőnek az aljára rakták be. Tehát egy marha jól kinéző, grafikailag rettentő jól megjelenített dolog. A QI töltőnél gyakorlatilag elrejthető alatta egy rettentő nagy tárolórekesz, hogyha szeretnénk. Italtartók, tényleg nagyon-nagyon jól megcsinálva. Van egy rettentő nagyméretű tárolónk itt középen a könyöklő alatt, ami egyébként balról jobbra nyílik. De akkor a másik oldalról hogy tudjuk elérni? Hát mert hogy a másik oldalról is kinyitható. Tehát akármi akarunk belepakolni, akár az anyós oldalról, mondjuk a feleségünk, vagy bárki, akkor elérheti ezt is. Tehát ezek a pici, apró, nüansznyi dolgok, amik itt mind felfedezésre várnak az autónál, én azt gondolom, hogy tényleg az első olyan autó az elmúlt időszakban, amiket próbáltam, amire azt mondom, hogy azonnal kéne, hogyha most azt mondják, hogy megkaphatom az Auris helyett, akkor már adnám is a kulcsot, mert minden igényemet kielégíteni. Tényleg, hogyha összeadom a elektromos hajtás és a benzines hajtásnak az össz távolságát, akkor akár 750-800 kilométeres egy üzemanyagtankkal megtehető távolságot tudok elérni vele, egy relatíve csekély fogyasztási átlaggal. De ha csak Pesten használnám, illetve hát az agglomerációval bejárásra, arra is tökéletesen jól ki lehet használni, hiszen ez az autó ugye egy plug-in hibrid hajtással rendelkezik, és
Ennek a plug-in hibrid hajtásnak már van egy olyan plusz előnye a többi plug-in hibridhez képest, hogy egy relatív nagy teljesítménnyel lehet tölteni. Otthon, amikor töltöttem az autót, akkor körülbelül 4 kW-os teljesítménnyel ment. Oszlopról 4,5 kW-tal tudott tölteni. Hozzáteszem, az átlagos plug-in hibridek ilyen 3-3,5 kW környéki, vagy 3,6 kW-os töltési energiát engednek magukra. Ez az autó, mondom, nálam tapasztalat alapján 4,5 kW-tal tudott már tölteni oszlopról. És a gyári adatok alapján ezt maximum 6,6 kW-tal tudja megtenni. Nyilván nem 11 kW, meg nyilván nem 22 kW, mint mondjuk az Zoe esetében ezt meg tudom oldani, illetve realizálni. Viszont már egy olyan plusz, amivel én azt gondolom, hogy egy vásárlásba való elmenetelkor, ha mondjuk bemegyünk a IKEA-ba, most mondjak valamit, ahol tudunk tölteni elektromos autót is, vagy valami olyan helyre, vagy itt a Lidl-be vásárolni, vagy bevásárlóközpontba elmegyünk, ahol van publikus töltő lehetőség, akkor oda rácsatlakoztatva az autónkat, amíg mondjuk vásárolunk, akár fel is tud tölteni, hiszen ennek az autónak egyébként egy 18 kW-os akkukapacitása van, ami lehetővé teszi azt, hogy ez az autó akár mondom 100 km körüli hatótávra is képes legyen tisztán elektromos hajtással, aminél mondom, nálam már realizálódott közel 80 km. Úgyhogy egy ilyen pesti járkálásba, egy hétköznapi rutinra tisztán elektromos hajtással, hogyha töltjük otthon és van rá lehetőségünk, akkor szinte ingyen járhatunk az autóval. És ezzel nem azt akarom mondani, hogy nyilván vissza fogja hozni ezt a rettentő sok pénzt, amennyibe ugye ennek az autónak a beszerzése kerül, hiszen egy ilyen autó a kisebb kijelzővel, tehát az alapmodellben még csak egy 9,8-szoros érintőképernyős kijelző van, 24,5 millió forinttól kezdődik, viszont 25 millióért, tehát 500 ezer forinttal drágábban már ezt a 14-szoros érintőképernyős felszereltségi szintet kapjuk, amiben mondom, szuprázhatjuk akár 30 millió forintig is az autónak az árát. Ez az F-Sport változat, ez egyébként 29,7 millió forint körüli áron érhető el, ezekkel a felszereltségekkel, ezzel a csodás piros-fekete bőrkárpittal, ami mondom rettentő igényes, marha jó, marha puha. Az ülések egyébként a RAV4-ből már ismerhetők, ugyanaz a ülésrendszer az, amit megtalálható, de alapvetően mondom, digitális visszapillantó tükör, HD kijelzéssel, vezeték nélkül Android Auto CarPlay teljesen jól működik, tehát mindent csinál, minden benne van az autóban, nem beszélve arról, hogy tényleg marha kényelmes, a hátulülőknek is rengeteg helyük van, hátsó ülésfűtés, hátsó elektromos ablak, hátsó légbeömlők, duálzónás, klíma, úgyhogy a hátsó zónát, illetve három zónás egészen pontosan, mert ugye jobb oldal, bal oldal és a hátsó zónát külön tudjuk szabályozni. Tehát alapvetően itt mindent is tud az autó. De ha már beszéltünk a hátsó ülésről, nézzük meg, hogy tényleg mekkora helyünk van hátul. Hátra beülve rögtön láthatjuk a korábban bemutatott RAV4-hez képest, hogy itt is azért relatíve nagy lábterünk van, tehát itt a lábunknál, a térdünknél, hogyha egyébként elég kényelmesen be tudom rakni az első ülés alá a lábfejemet, tehát itt, ha elhelyezkedünk kényelmesen, van egy 5 centi hely a térdünk és az ülés háttámlája között, és ugye az első ülés az én 180 centimhez van beállítva. Egyébként hátul is az ülés marha jó ergonomikusan kialakított, tehát nagyon-nagyon jó minőségű. Innen is be tudjuk zárni az ajtónkat, hogyha szeretnénk. Elektromos ablak, ugyanúgy elektromos kilincs. Itt elérhetjük középen az ülésfűtésnek 3 fokozatban az állítási lehetőségét. Itt alul találunk 2 darab USB-C töltőajzatot, egy szivargyújtó töltőajzatot, légbeömlő nyílásokat, illetve könyöklő a hátsó üléstámlából, amibe 2 Supra italtartó találtatik. Hátul LED világítás az, ami
szolgál egy gombnyomással. Egyébként azt nem mutattam elől, hogy maga az első kis térkép lámpa egy érintésérzékeny, tehát gyakorlatilag egy mozdulattal kapcsolható be, fizikai gomb ott nincs. Itt hátul sajnos van, tehát itt csak így kapcsolható be. Minden esetre maga a belső tér, a kialakítása, a kényelem, egyébként az ülés felület az teljesen jól kialakított, tehát gyakorlatilag nagyon jól felfekszik a combom is az ülés párnára, aminek egyébként meg elég mély a felülete. Itt a hátsó ülésnél két pozícióba tudjuk előre-hátra dönteni a háttámlát a hátsó ülés esetében is, hogy még kényelmesebben tudjunk utazni az autóval, utasként is, itt hátul. De az, hogy hogy is megy ez az autó elektromos hajtással, vagy akár hibrid hajtással, ezt nézzük meg, induljunk el egy körre, és látni fogjátok, hogy milyen élmény vezetni, illetve el fogom nyilván mondani, mert sajnos, ha nem mentek el kipróbálni, akkor nem tapasztaljátok meg azt, amit én esetleg itt megtapasztalok. Úgyhogy, ha tehetitek, menjetek el egy Lexus szalomba, és próbáljátok ki, mert érdemes. De menjünk el, és nézzük meg, elektromos kirincsel nyílik, nyomom ki egy gombot, és nyílik, tök király. Na, úgyhogy haladjunk. Az autót vezetni rettentő nagy élmény. Megmondom őszintén, hogy ugye egy 2 tonnás autóról beszélünk, és ha azt nézzük, hogy a benzinmotor, ez a 2,5 literes benzinmotor 185 lóerőt bír teljesíteni, de ha mellé vesszük ugye az elektromotorokat, hiszen ebben az autóban 2 elektromotor található, egy az első tengelyen, egy pedig a hátsó tengelyen. Az első 182 lóerő, teljesítmény 270 Nm nyomatékot tud leadni, míg a hátsó 54 lóerő. Minden esetre, ha csak elektromos üzemmódban használjuk, és mint említettem, hogy eddig jószerivel szinte 99%-ban elektromos üzemmódban használtam az autót, ezáltal egy elektromos autónak is tökéletesen elmegy, hiszen ezzel az elektromos hajtással azonnal reagál gyakorlatilag az autó, azonnal elindul, és gyakorlatilag teszi a dolgát, tökéletes dinamikával tud közlekedni. És ugye nyilván, hogyha a benzinmotor és az elektromotor hibrid üzemmódban paralel működik, akkor pedig ugye a 306 lóerővel halálboldogok lehetünk, és ez ugye azt feltételezi, hogy ilyenkor a gyorsulásunk 0-ról 100-ra 6,3 másodperc, ami egy ilyen méretű autón én azt gondolom, hogy teljesen hibátlan, tehát ennél jobb úgymond akár nem is kell. Az autó egyébként mondom rettentő kényelmes, tényleg a vezetési komfortra nagyon nagy hangsúlyt fektettek a Lexusnál, hiszen ezek a már a RAV4-ből ismert ülések teljesen jó komfortot biztosítanak a számunkra, mind elől, mind hátul természetesen, tehát a hátsó ülés is mondom állítható háttámlától kezdve, gyakorlatilag mindenféle olyan extrával bír, ami ülésfűtés, amivel én azt gondolom, hogy egy ilyen kategória autónál tökéletesen el tudunk lenni, és alapvetően mondom, nem lehet panaszunk az autóban a belső kényelemre. Mindettől függetlenül én azt gondolom, hogy azok a kiegészítők, azok az elektronikai megoldások, ugye ez a 14 szolos nagy érintőképernyő multimédia, ahonnan gyakorlatilag mindent tudunk kezelni, nagyon rezisztív, nagyon érzékeny a képernyő. Nyilván vannak hibái, tehát ugye ez a hangutasításos, hangvezérléses dolog, ez azért működik magyar nyelven, de azért még lehet rajta finomítani, és nyilván a szoftver frissítésekkel ezek majd finomításra is kerülnek. Amit észrevettem egyébként a navigációnál, hogy bizonyos érdekes pontok, tehát poik, azok nem oda kerülnek a térképen, ahol valójában vannak, tehát ott a térképnél majd még kell egy picikét figyelmet fordítani a Lexusnál, de alapvetően meg nem rossz, tehát teljesen jól teszi a dolgát, és elvisz A pontból B pontba, bárhova, hova szeretnénk,
sőt ugye bemondja nekünk a különböző forgalmi eseményeket, helyzeteket, mi egymást. Úgyhogy tényleg nagyon-nagyon jól használható a rendszer, arról nem beszélve ugye, hogy a vezeték nélküli CarPlay-nek köszönhetően, ugye a QI töltőnk itt van, a telefonunkat, mint említettem, el tudjuk rejteni, bár akkor jó eséllyel, még így is sok esetben benne hagytam az autóba, ha meg még be is van csukva, hogy ehhez a rekeszhez hozzáférjünk, akkor meg még inkább nagyobb az esélye annak, hogy bent felejtem a telefont. Mindettől függetlenül a vezeték nélküli CarPlay hibátlanul működik, tehát akár tudjuk a Waze-t, akár a Google Maps-et, vagy a Apple saját térképét használni, teljesen hibátlanul, és tényleg nagyon-nagyon precízen működik. Ami érdekes volt, és mondtam, hogy talán egy kicsikét ilyen problémás, hogy a rezisztív, tehát ez az érintésérzékeny felület itt a kormányon túlérzékenynek bizonyul. Nyilván nem nyomjuk meg menet közben, de a head-up display-en, aminek egyébként a magassága, tehát hogy hol jelenjen meg az ülés magassághoz állítva, gyakorlatilag be tudjuk pozícionálni. Ezáltal nagyon-nagyon perfektül magunkhoz tudjuk szabni az egész rendszert, és ennek köszönhetően teljesen jól megjelenik mindenféle információ előttünk a látótérben, ami én azt gondolom, hogy hasznos lehet mind a vezetés támogató rendszernek, mind a kihangosítónak, egyebeknek, tehát itt a szélvédőn gyakorlatilag, ha valaki hív minket, akkor megjelenik a száma, innen tudjuk a hívás kezdeményezést elindítani, leállítani, és mondom, ezek a több funkciós gombok gyakorlatilag, ezek itt megjelennek, itt tudjuk ugye a vezetés támogató rendszereknek a különböző paramétereit még szabályozni, beállítani, úgyhogy nagyon precízen, nagyon-nagyon jól megkonstruált és megcsinált rendszer az egész, és tényleg elérték a Lexusnál azt, amit ugye hangoztatnak folyamatosan, ugye, hogy a kéz a kormányon, a szem pedig az előttünk lévő úton, és hát természetesen a kényelmünket még ugye a fűthető-hűthető ülések is szolgálják. Ezen kívül meg tényleg memóriás ülés, tehát amit ugye innen az ajtóról tudunk állítani. A memória mellett a elektromos ülésmagasság, deréktámasz, gyakorlatilag minden benne van, bár deréktámasz csak a vezető oldali ülésben van. Feleségem nehezményezte is, hogy a anyós oldalomért nem tudtak már belerakni, úgyhogy kedves Lexus, a utast is el kéne kényeztetni, hogyha van rá mód és lehetőség, ezt csak tolmácsolni tudom a feleségem oldaláról. Minden esetre mondom, ebben az autóban már minden, de tényleg minden megtalálható, amire én azt gondolom, hogy menet közben szükségünk lehet. Nagyon kiforrott, nagyon átgondolt, és tényleg nagyon jól megkonstruált az autó belső tere. Nagyon jó menet tulajdonságokkal bír, úgyhogy mindenképpen csak ajánlani tudom mindenkinek, aki esetleg egy ilyen kategóriájú autón gondolkodik. És ha még rettenet nagyobb vezetési élményt szeretnénk, akkor van lehetőségünk konfigurálni az autónkat, a felfüggesztésünket tudjuk állítani normára vagy sportra, tudjuk állítani a vezetési módot sportra vagy sport plusz-pluszra, és hát ugye nyilván ennek megfelelően a nyomatékunk is változik, az autónak a menetdinamikája teljes mértékben megváltozik, és hát ugye itt a Eco módra vagy a normál módra visszaváltra sokkal takarékosabban, gazdaságosabban tudunk közlekedni, de nyilván akik adrenalin függők, azoknak is okozhat örömet ez az autó, hiszen ultra brutál teljesítmény van benne, ami egy normál ilyen autóhoz képest én azt gondolom, hogy unikum, úgyhogy ez mindenképpen egy érdekes dolog, és arról nem beszélve, hogy maga a vezetési mód kiválasztása rettentő egyszerűen innen a váltó előttről gyakorlatilag tényleg két ujjal elérhető. Ha mélyebben akarunk belemenni a rendszerbe, akkor a multimédián keresztül tudjuk állítani az összes paraméterét az autónak, mondom a felfüggesztéstől kezdve, a vezetési módokat finomítgatni, beállítani ezeknek a szintjét, de marha jó, tehát így gyorsul. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez mindenképpen egy
érdekes dolog, úgyhogy próbáljátok ki, hogyha tehetitek. Ez volt a teljesen megújult Lexus NX450H Plus plug-in hibrid hajtással rendelkező autó. Ha tetszett a kocsi, akkor kérlek benneteket, nyomjatok egy lájkot itt a videó alatt. Hogyha szeretnétek hasonló autóbemutatókat, autóteszteket, termékbemutatókat, termékteszteket látni, akkor annak a legegyszerűbb módja még mindig, ahogy szoktam volt mondani, hogy lent iratkozzatok fel YouTube csatornánkra, és hogyha azt a kis harangot is kipipáljátok, akkor értesítést is fogtok kapni, hogyha új tartalom kerül feltöltésre az oldalunkra. Ne felejtjétek, megtaláltok még minket az Instagramon is, lájkoljátok szintén Facebook oldalunkat. Én nagyon-nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket, hogy velem tartottatok ma. További szép napot kívánok, sziasztok!